Ecsettel festett nacionalizmus. Ismét több Maros megyei település helység névtábláján festették le a magyar feliratot. Fűtésgondok. Még mindig nem tudni, mi lesz Gyergyószent Miklóson, ha december 13-án leáll a távhőszolgáltatás. Adócsökkentés. Kevesebb ingatlanadót fizetnek jövő évtől a székelyudvarhelyi vállalkozók. Köszöntöm Önöket a híradóban! Zárónyilatkozatot fogadtak el Budapesten a magyar állandó értekezlet résztvevői. Ebben állást foglaltak az erdélyi magyarság jogai mellett is. A dokumentum hosszasan sorolja a romániai magyarsággal kapcsolatos sérelmeket. A jogállamisággal összeegyeztethetetlennek tartják a romániai magyarságot sújtó jogfosztásokat és hatósági intézkedéseket. Aggodalommal figyelik azok sűrűsödését és kiterjedését. Határozottan tiltakoznak a magyar nyelv és szimbólum használatot korlátozó hatósági fellépések, valamint a romániai magyarság vezetőit sújtó hatósági önkény ellen. Felhívják a nemzetközi szervezetek figyelmét a romániai magyar kisebbséget diszkrimináló hatósági fellépésekre. Érthetetlennek tartják továbbá, hogy a román kormány nem állt ki az UNESCO közgyűlésén a csíksomlyói búcsú a szellemi világörökség listájára való felvétele mellett. Feketére mázolták a magyar feliratokat több Maros megyei település helység névtábláin. Szakértők szerint az ilyen jellegű rongálásokból a 90-es évekbeli nacionalista magatartás tükröződik vissza. Kerelőszentpán helyiség névtáblája háromnyelvű, legalábbis az volt december 1-jéig, most már csak a román és a roma felirat jelzi a település nevét, a község magyar nyelvű feliratát feketére mázolták ismeretlen tettesek. De a Kerelőszentpálhoz tartozó Búzás-Besenyő helység névtábláján is lefestették a magyar feliratot, nem az első ilyen eset, nyilatkozta híradónknak Antal Zoltán. Volt még ilyen, volt erre még precedens, ha jól emlékszem, egy március 15-e körül volt ez a táblafestés, akkor sajnos akkor sem derült ki, hogy ki volt a tettes. De a Nyárádszeredához tartozó Székelymosón helyiség névtábláját is lekenték piros festékkel. Karácsonyi Zsigmond újságíró jól emlékszik a 90-es évek elejére, amikor az első magyar nyelvű feliratok is felkerültek bizonyos települések helyiség névtábláira. Azt mondja, már akkor is ledöntötték vagy lefestették ezeket, a jelenség pedig úgy tűnik megállíthatatlan. 90 első napjaiból azt tapasztaljuk, hogy a nacionalista érzelmektől túlfűtött egyének, amikor akár ünnep közeledik, vagy a véleményüket akarják kifejezni, akkor vesznek egy ecsetet és egy festékes bödönt, és lemázolják a magyar feliratokat. Ez kulturál hiányról tesz tanúbizonyságot, épp úgy, mint most a napokban, amikor december 1-jét ünnepelte a román állam, kimentek és lefestették Maros megyében néhány helység névtáblát. A rendőrségtől egyébként megtudtuk, bűnügyi dossziét nyitottak ismeretlen tettesek ellen rongálás vádjával. A bűncselekmény 1 évtől 3 évig terjedő szabadságvesztéssel sújtható. 20 nappal meghosszabbította Stefán Szomésán házi őrizetét a Maros megyei törvényszék. A főtanfelügyelői tisztség gyakorlásától eltiltott Szomesán ellen hivatali hatalommal való visszaélés és hatáskör túllépés gyanúja miatt folytat eljárást a DNA a Marosvásárhelyi Római Katolikus Teológiai Liceum létrehozása kapcsán. Stefán Szomesán kérte, hogy a házi őrizetet változtassa hatósági felügyeletre a törvényszék, de kérését elutasították. A házi őrizet december 23-áig érvényes. Ez idő alatt a volt főtanfelügyelő csak bírósági vagy ügyészségi engedéllyel hagyhatja el otthonát. A jelenlegi forgatókönyv szerint december 13-án kivonul Gyergyószent Miklósról a távhőszolgáltatást biztosító E-Sztár. Azt, hogy mi lesz ebben az esetben, egyelőre nem tudni. A városvezetés bizakodó, a lakók is reménykednek abban, hogy nem maradnak fűtés nélkül Erdély leghidegebb városában. Kivonulása fenyegeti a távhőszolgáltatást biztosító cég Gyergyószent Miklós önkormányzatát. Egy korábbi szerződésszegésre hivatkozva több mint 100 millió lejes kártérítést követel a várostól.
Egy október 13-án hozott bírósági döntés értelmében a cég 60 napig, azaz december 12-éig köteles meleget szolgáltatni Gyergyószentmiklóson. Megteszünk mindent annak érdekében, hogy ha a szolgáltató megszünteti a tevékenységét, akkor a folytonságot tudjuk biztosítani. Azonban azt tudni kell, hogy jelen pillanatban még a szolgáltatónak megvan az a kötelezettsége, hogy mindaddig szolgáltasson, amíg egy korábban ő által elindított ügyirat nem oldódik meg végérvényesen, és ennek az ügyiratnak a tárgya éppen az, hogy kéri a szolgáltató, hogy állapítsa meg a bíróság, hogy jogosan mondta-e fel a szerződést. Ezen beli kötelezettsége 13-ával lejár, viszont ezt a döntést megfelebeztük mind önkormányzat, és december 7-én lesz a felebezésnek a tárgyalása. A kisváros vezetője reméli, hogy a szolgáltató nem hagyja cserben a várost, de nem titkolja, fel kell készülniük ennek ellenkezőjére is. A gyergyószentmiklósi tömbházlakók abban bíznak, hogy nem kell az évekkel ezelőtti megoldásokhoz folyamodniuk, vagyis nem kell villanymelegítővel vagy csempekályhával fűtsenek az ország egyik leghidegebb városában. Fát szereltek be, és aztán meglássuk tovább, hogy mi lesz. Fűtnek vagy nem fűtnek, és hogyha nem, akkor valami módszert csak kitalálnak. Kályhában? Kályhában, persze. És hányadikra kell felvinni a fát? Egészen negyedikre. Meg tudják oldani, hogyha nem lesz 13-a után fűtés? Ne. Mit? Nehéz megoldani. Akkor mit tudod? Hát ülünk a hidegbe. Hétfőn Budapesten tárgyal Gyergyószentmiklós önkormányzatának küldöttsége a fűtésszolgáltató Esztár anyacégével, az NFI Energiahatékonysági Nyílt Részvénytársasággal. A szolgáltató levélben tett ajánlatot az önkormányzatnak a folytatásra vonatkozóan, ennek részletei azonban nem nyilvánosak. Sárga jelzésű meteorológiai riasztás van érvényben országos szinten, és narancssárga több megyében is. Az Országos Meteorológiai Szolgálat figyelmeztetése szerint holnap hajnali 2 óráig erős szél és mérsékelt mennyiségű havazás várható. Az ország északi és északkeleti részén átvonuló ciklon befolyásolja jelenleg az ország időjárását. Az előrejelzések szerint Székelyföldön lecsökken a hőmérséklet holnap és holnap után. Hargita megyében akár mínusz 12 fokig fog zuhanni a hőmérő higanyszála, a hegyvidékeken pedig számottevő havazásra is számíthatunk. A sárga jelzésű riasztást még november utolsó napján bocsájtotta ki az Országos Meteorológiai Szolgálat, azóta viszont meghosszabbította. Érvényben van egy sárga jelzésű riasztás december 2-a reggel 8 óra és december 3-a hajnali 2 óra között. Ebben az időszakban erős széllökésekre számíthatunk, havazásra, főként a hegyvidéken, hófúvásra és hótorlaszokra. Péntek este 6 óráig érvényes narancssárga riasztást bocsájtottak ki a meteorológusok Erdély több megyéjére. Kovászna, Szeben, Kolozs megye hegyvidékein 90 km/h erősségű szél, és a hófúvás okozta korlátozott látási viszonyok miatt bocsájtották ki a figyelmeztetést. Nem csak a meteorológusok figyelmeztetnek, hanem a hegyi mentők is, hogy a hegyvidékeken való túrázás megfelelő felszerelés és öltözék nélkül rendkívül veszélyes. Profibb kirándulónak már van ilyen pipsz is a hátizsákba, ez a rádióadó vevő ilyen lavinakeresés esetén. Van lapát nálad, egy túlélőfólia, amit bármilyen patikába kapsz 8-10 leé, ami megmentheti az életedet, és vízálló ruhák, ez a legfontosabb. Mindenképpen javasolt az időjárás jelentést követni és viharos időben elhalasztani a túrázást. Megkönnyíti a kapcsolatfelvételt a marosvásárhelyi önkormányzati képviselőkkel az Amper Egyesület által létrehozott internetes felület. A polgármesteri hivatal honlapjáról ugyanis hiányzik ez a lehetőség. Az Amper Egyesület honlapján lehetőség van egy-egy politikus, párt vagy akár az összes önkormányzati képviselő kijelölésére. Ezek után nevünk és e-mail címünk megadásával elküldhetjük üzenetünket. Erre a lehetőségre azért volt szükség, mert a tanácsosok azok, akik a döntéseket meghozzák. Emiatt pedig fontos, hogy a polgárok kérdéseket intézhessenek hozzájuk, állítja az Egyesület ügyvezetője.
A polgármesteri hivatal honlapján van egy olyan szekció, ahol az önkormányzati képviselők vagyonnyilatkozatai, pártbéli hovatartozásuk, vezeték és keresztnevük szerepel. De nem volt szándék arra vonatkozóan, hogy kapcsolatba lehessen lépni velük. Létezik ugyan ezen a honlapon egy lehetőség a petíciós törvény értelmében arra, hogy a civilek felvegyék a kapcsolatot, de csak a hivatal köztisztviselőivel, a tanácsosokkal nem. A platformról elérhető a polgármesteri hivatal honlapja, amelyen a tanácsosok vagyonnyilatkozatai és önéletrajzai szerepelnek. Ezekből kitűnik, hogy a 23 tanácsosból 5-en semmilyen elérhetőséget nem adtak meg. A platformra beérkezett üzeneteket az egyesület tagjai ellenőrzik. Az internetes felület létrehozása előtt azonban nem egyeztettek az önkormányzati képviselőkkel. Nem voltunk megkérdezve, de minket ez nem zavar, tehát mi tulajdonképpen bármilyen eszközt, ami közelebb keríti a lakosságot hozzánk, mi nyíltak vagyunk, mi nem titkoljuk se az e-mail címünket, se a telefonszámunkat. Csiki Zsolt azt mondja, az RMDS tanácsosainak az eddigiekben is voltak fogadó óráik, mind a polgármesteri hivatalnál, mind a szervezet székhelyénél. Vállalkozó barát intézkedéseket vezetnek be jövő évtől Székelyudvarhelyen. Ennek eredményeként több mint 750 ezer lej marad majd a vállalkozóknál. A helyi cégeket tömörítő szövetség képviselői szerint az elfogadott határozat rendkívül pozitív hatással lesz a vállalkozói szférára. Egy átlagos reggel az egyik székelyudvarhelyi étteremben, melynek tulajdonosa is kevesebb helyi adót kell fizessen jövőtől. Az önkormányzat a múlt héten hozott határozatot arról, hogy 1,1%-ra csökkentik a vállalkozók ingatlan adókulcsát. Ez az eddigi számok szerint több mint 750 ezer lejt jelent, azaz ennyi pénz marad az udvarhelyi cégek kasszájában. Igen, tudjuk csökkenteni a vállalkozók nem lakóingatlanként használt ingatlanjaik után fizetendő illetéket, és ebből egy jelentős összeg, pontosabban 750 ezer lejt tud maradni 2017-ben udvarhelyi vállalkozóknál. Ez egy csomagnak a része. Emellett csekély összegű úgynevezett de minimis támogatási rendszert is elfogadtak. A vállalkozók egy 300 ezer lejes keretből hívhatnak le támogatást, ugyanakkor a vendéglátósok is kapnak kedvezményeket a különböző illetékek befizetésekor. Nagy György, az udvarhelyszéki kis- és közepes vállalkozások szövetségének elnöke szerint hosszú tárgyalássorozat eredménye a mostani siker. Mi is hajlandak voltunk engedni úgymond a kért összegből. Ez már az első egyezkedés megtörtént a régi tanáccsal, amikor elindultunk egy 0,8-al, azt fél évben gondolkoztunk, hogy a 2016-os évre akkor visszamenőleg nem lehetett volna kedvezményt adni, és ezért egy nagyobbat adtunk volna nagyobbat kértünk a fél évre. Ebből az alkuból kiindulva értünk el erre az 1,1-re, nekünk nem tudjuk, hogy a célunk egy lett volna. A vendéglátó egységek is részesülnek a jóból, a kocsmák működési engedélyének kiváltási díját 1200-ról 800 lejre. Az éttermek esetében a jelenlegi 2200 lejt 1800 lejre csökkentették. A kedvezmények csak jövő évben lépnek életbe. Koncertekkel, kézműves foglalkozásokkal, sportrendezvényekkel és főzőversennyel ünnepelnek Gyergyószentmiklóson a város védőszentje Szent Miklós napja alkalmából. A rendezvénysorozat fénypontja természetesen december 5-én lesz, amikor fényjáték kíséretében megérkezik a főtérre a Mikulás. Már díszbe öltözött a Gyergyószentmiklósi Fitpoint edzőterem a ma esti edzésre. A Moccai Miki névvel szervezett edzésen együtt mozognak fiatalok és idősebbek, gyermekek és felnőttek. A Moccai Miki rendezvényünkre várunk mindenkit, aki szeret mozogni, kicsiket és nagyokat egyaránt. Az elmúlt években az a tapasztalatunk, hogy nem csak a felnőttek vettek részt ezen az eseményen, hanem még a kicsiket is elhozták, egész apró babákat is, akár akik nem tudnak járni, de felnőttek is, fiatalok, tanulók, diákok, bárki részt vehet, aki szereti a bulit, szeretne beöltözni piros-fehérbe, mert van nekünk egy dresszkódunk is. Emellett focibajnokságra, jégkarnevára, kosárlabdázni és ritmikus tornára is várják a Szent Miklós napi rendezvénysorozat keretében a mozogni, sportolni szerető gyergyószentmiklósiakat. A második nap a népzenéje, a néptánci és a jó ételeké. A város főterén 7. alkalommal szervezik meg a Kárpát-medencei disznótoros főzőversenyt, és ezzel párhuzamosan a forradbor készítő versenyt. Az idén az egész Kárpát-medencéből érkeznek a főzőversenyre főző csapatok.
egész felvidék, délvidék, vajdaságból. Nagyon színes a paletta. Ez is a főzőversenynek a címe, hogy Kárpát-medencei főzőverseny. Disznótoros főzőverseny, ugye disznós ételeket szeretnünk, hogy fa főznének. Az ünnepség sorozat folytatásában hétfőn dísztanácsülésen értékelik az elmúlt évet, kedden pedig a hagyományos ünnepi körmenetet tartják meg. A főbb rendezvények mellett koncertekre is várják a szórakozni vágyókat. A társasjátékozás egyre népszerűbb hobbi, erre utal az ezzel foglalkozó klubok számának növekedése is. Marosvásárhelyen már másodszor szerveznek a társasjátékoknak szentelt háromnapos rendezvénysorozatot. Játszva töltöttem a sok marosvásárhelyi ezt a napot. 15 játék forgalmazó hozta el a Nemzeti Színházba a piacon kapható legkeresettebb társasjátékokat. A 4,5 éves Dorka magyarázta el stábunknak, hogyan is kell játszani az általa kiválasztott társasjátékot. Úgy kell játszani ezt a játékot, hogy mikor megy a bogát ide-be, akkor sebedobnád a bogocskával, és mikor kijött, és dobtál, akkor nem szabad lépjél. Nem csak gyerekek örventek a második alkalommal megszervezett játéknapoknak. A fiatalok a stratégiai játékokat kedvelték, míg az idősebbek inkább a hagyományos, gyerekkorukat idéző játékokat választották. Az érdeklődés már az első alkalommal olyan nagy volt, hogy nagyobb helyszínre volt szükség, hogy mindenki elférjen. Azok a kiállítók, akik első alkalommal is itt voltak, visszajöttek és nagyobb helyet igényeltek, de jöttek újak is az egész országból. Továbbá lesznek versenyek, és egy rész, amit a játéktervezőknek szántunk. Ők a még nem forgalmazott, általuk tervezett játékok tesztváltozatát hozták el. Minden játékos kap egy kosarat, kap egy ilyen figurát, és akkor dolgunk, és akkor járjuk végig az erdőt, mezőt. A rendezvényen játékkészítők is vannak. Málnási László gombaszakértőnek több mint 2 évébe telt, amíg megtervezte a kisgombász társasjátékot. A fiammal ketten csináltuk a játékot, főleg azért, hogy azok a gyermekek, akik szülőkkel vagy szülők nélkül erdőt, mezőt járnak, ismerjék meg a gombákat, ismerjék meg a mérgező gombákat, ismerjék meg az ehető gombákat, és hogyha 2 hasonló gombát találnak, a ehető és mérgező gomba, akkor tudjanak különbséget tenni. A rendezvény egész vasárnapig látogatható. Most pedig választási hírekkel folytatjuk. Állásfoglalásban támogatja az Európai Nemzetiségek Föderatív Uniója a romániai parlamenti választáson induló tagszervezeteit, a Romániai Magyar Demokrata Szövetséget, a Magyar Polgári Pártot, valamint a Német Demokrata Fórumot. A dokumentumot a FUEN elnöke írta alá. Az erős érdekérvényesítő képviselet európai perspektívából is fontos, szögezte le Vince Lóránt. Amennyiben erős lesz ez a képviselet, akkor lehetőség lesz arra, hogy a programba foglalt célokat teljesíteni lehessen, hogy partnereket keressünk az erdélyi magyarság hosszú távú terveihez. Ezt természetesen európai keretben is a FUEN is támogatja, hiszen úgy tekintünk az erdélyi magyarságra, mint a legnagyobb hegyországban élő nemzeti kisebbségre, és fontos az, hogy erős legyen ennek a közösségnek a képviselete. Ez erősíti az európai munkát is, az európai kisebbségvédelmi munkát, hiszen a következő lépés aztán az lesz, hogyha megerősödünk Romániában, akkor Európában is megerősítsük az őshonos kisebbségek jogait. A Hargita megyei sürgősségi kórházba látogatott Korodi Attila, az RMDSZ képviselőjelöltje, Borbély Csaba megyei tanácselnökkel közösen felmérték a csíkszeredai intézmény állapotát, a kórháznak kedden utalt át nagyobb összeget a megyei tanács. Az egészségügyi intézmény sürgősségi részlegén Kacsó Jolán osztályvezető főorvos vezette körül a politikusokat. Részletesen ismertette a mindennapi munkával járó feladatokat és gondokat. Korodi Attila, az RMDSZ képviselőjelöltje úgy vélte, hogy a többszörös alárendeltségű sürgősségi osztály finanszírozása, amely a szakminisztériumon kívül a belügyhöz is tartozik, nem egyszerű feladat.
Azt mérlege is azt kell nézzük, hogy azon, hogy a kórház mennyit tud félretenni a saját költségvetéséből, lehet-e hozzárendelni központi, bukaresti vagy milyen kormányzati forrásokat. Nem egy könnyű feladat, mert Csíkszeredon mitől látszik Bukarestben? Hát attól, hogyha minél hangosabb a szakmailag felkészült, tehát tudjuk ezeket az ügyeket előre tolni. Hozzátette, a sürgősségi ellátásban vannak olyan feladatok, amelyeket csak akkor lehet jól megoldani, ha jelentős pénzbeli és emberi energiákat fordítanak rá. Meglepetést okoztak a nagyváradi vízilabdázók. Sporthírekkel folytatjuk. A múlt hétvégi váltófutamokat követően egyéniben a 20, illetve a 15 kilométeres klasszikus versenyszámokkal rajtolt a svédországi Östersundban a sílövő világkupa. A biatlonisták feladatát az erős szél jelentősen megnehezítette. A most rajtolt idény egyben olimpiai kvalifikációs sorozatnak is számít. Románia női csapatából hiányzott Tófalvi Éva, aki később kezdte a felkészülést. Így a csapat legjobbja is, Luminica Piskorán igen szerény eredményt ért el, a 89. helyen végzett. A férfiaknál Kornél Pukjánu viszont az igen figyelemre méltó 14. helyen zárta a versenyt. Az Östersundi világkupa forduló szombaton a sprint számokkal folytatódik, míg vasárnap az üldöző versenyeket rendezik. Megerősítette negyedik, rájátszást érő helyét a jégkorong molligában a brassói Korona, miután csütörtökön 5-3-ra legyőzte a debreceni hokiklub csapatát. A brassóiak vasárnap a csíkszeredai sportklubot fogadják a molliga mellett a román bajnokságba is beszámító találkozón. Nagy lépést tett a vízilabda LEN Európa Kupa elődöntői felé a nagyváradi Csészémé csapata, amely az olasz Canottieri Napoli ellen aratott 11-7 arányú győzelmet hazai medencében. A visszavágót december 10-én rendezik Nápolyban. Az eredeti esélylatolgatás szerint az olaszok számítottak a párharc favoritjának. Kádár Kálmán csapata azonban remek teljesítménnyel, 4 gólos előnnyel várhatja a visszavágókat. A találkozó első negyede még vendégelőnnyel zárult, a nagyváradiak a nagyszünetben azonban már 2 góllal vezettek, és az utolsó negyedben húztak el 4 gólra az ellenféltől. Kádár Kálmán, a nagyváradi csapat edzője szerint ennek az előnynek a birtokában már ők az esélyesebbek. Nagyon felkészültünk rá, és egy játékos, egy nagyon fontos játékos a mínuszban voltunk, egy szerb játékos, akik nem kapta meg a vízumot, viszont nagyon jól sikerült a végén, 4 gólos előnnyel megyünk Nápolyba, úgyhogy ez szerintem elég kell, hogy legyen a továbbjutáshoz. A nagyváradi vízilabdázók, amennyiben tovább jutnak az elődöntőbe, magyar, olasz, horvát vagy montenegrói ellenféllel találkozhatnak. Ez volt a híradó, mutatjuk a szombati időjárás részleteit. Kollégáim nevében is köszönöm figyelmüket, szép hétvégét kívánok!